3,5 pont. Az első dobásnál nem mehet előre a kutya. A következőknél már megteheti, hogy kerüli a gazdát és fut előre. Az első dobást rajtvonaltól kell végezni. Még egyszer 3,5 pont. Georgia second. Sajnos kint van. Ráugrott szinte a korongra. 5, 4, Dobd el még gyorsan! Ez még jó lehet. Dobd el! 1. Még jó is. Ha megvan, ez természetesen ér.